Sziasztok! Ez itt Júlcsis Get Ready With Me, mint mindig, és a mai napon egy színszélhaót fogok nektek bemutatni. Hogy láthatjátok itt a labobót, így mentem a színszékbe is, és a Ceglédi Centerbe mentünk, mert ott nagyon nagy a színszék. Egyébként ahhoz képest, hogy milyen kevés vettünk, 25 000 forint volt, szóval meg is lepődtünk. Elsőnek is ezt a farmer nadrágot vettem, ez ilyen köves és 38-as, és 4500 forint volt, ez nagyon jó, ezt nagyon szeretem. Úgy erről van egy sztorim, hogy ugye mutattam apának, mert apa is velünk jött, és mondta, hogy hát ezt ne vegyük, mert már ki van szakadva. Szóval azt hitte, hogy itt nem direkt van kivágva. Szóval nagyon jó. És ja. Következőnek egy ilyen sötét farmer nadrágot választottam. Ez mondjuk 36-os, és azért vettem ilyen nagyokat, mert hogy ha növök, akkor még legyen jó rám. És ez 3000 forint volt. Következőnek egy ilyen válas crop top, és ez nagyon jó, ez XXS-es, és ez 2000 forint volt, és ezt mind a farmerhoz választottuk. Következőnek táncra egy ilyen bodyt választottunk, ez SS, és 1200 forint. Ez ilyen kis sima body. Következőnek ez újra egy crop top, bocsánat, mindig mondom, hogy crop top, de tényleg ilyeneket vettem. Szóval ez ilyen fekete, ilyen elegáns, és ez 1300 forint volt, és ez megint SS. Szóval ez nagyon jó, és mindez vagy a sötét, vagy a világos farmerhoz vettük. Ez is ilyen elegáns, ilyen top, ez megint SS, és ez 2000 forint volt, ez ilyen elegánsabb feelingű. És a ruhák közül ez az utolsó, ez ilyen cseresznyés, és ez 1900 forint volt, ez nagyon cuki. Aztán vettünk a telefonomra egy ilyen lilós ilyen kis tokat, ami így ilyen csillámos, szóval ez nagyon cuki. Aztán anyukámnak vettünk egy ilyen szandál papucsot, és ez 2800 forint, szóval ja, ez nagyon szép. Egyébként ez 1500 forint volt. Aztán vettünk a telefonomra egy ilyen fóliát, és ez 1900 forint volt. Aztán ebből kettőt vettünk, ott van a másik, csak ugye most már egyet mutatok, és ez 195 forint volt, ez ilyen kis fülbevaló. Aztán még vettem ilyen napszemüveget, ez nagyon cuki, ilyen kis elegáns, és akkor ez így és ez 1500 forint volt. És aztán a Lidlbe vettem egy ilyen Tangle teasert. Szóval ja. Egyébként ez nem Tangle teaser, hanem ilyen marpfartájú, de szerintem ugyanaz. És ez 3000 forint volt. Szóval köszönöm, hogy itt voltatok ebben a haulban. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Nyomjátok meg a csengőt, hogy ne maradjatok le a tartalmakról. Szóval sziasztok!